Ki ne emlékezne a Love Story című filmre, amely a 70-es években hódította meg a közönséget. Az Oscar-díjas moziból később színdarab készült, amelyet nagy sikerrel játszottak elő Budapesten, majd Londonban is. Most magyar pódiumon, magyar szerzők által kelt életre ismét a tragikus szerelmi történet. A Sziget Színház vezetője Pintér Tibor színművész ez év márciusában állította színpadra a musicalt. Csináltattam egy forgatókönyvet, egy szövegkönyvet a film alapján, ami kicsit színpadiasabb, mint a film, de majdnem ugyanazokat a szitukat, ugyanazokat a filmes jeleneteket tartalmazza, csak színpadon. És ehhez a zenét pedig kitaláltam, illetve hát szegény Nagy Miki kollégám, aki már nincs köztünk, de az ő ötletéből pattant ki, csak én fejlesztettem talán kicsit tovább, hogy az ő fejéből pattant ki az ötlet, hogy ez az akkori amerikai, és hát egyáltalán, de angol világslágerek, tehát a 70-es évek, 60-as 70-es évek világslágereit fűztük a drámai jelenetekhez. A darab egy fiatal szerelmes párról szól, akik a társadalmi különbségek ellenére összeházasodnak, de közbeszól a sors, és a fiatal feleség halála véget vet a boldogságnak. A musical is hűen követi a film cselekményét. A női főszerepet alakító Békefi Viktória még nem is élt, amikor a film bejárta a világot. Azt mondja, mégis nagyon közel áll hozzá ennek az egyetemista lánynak a karaktere. Nagyon szeretem játszani ezt a szerepet, mert nagyon közel áll hozzám. Ő egy egyetemista lányt játszom, aki szerelmes lesz egy fiúba, de a társadalmi különbségek miatt nagyon nehezen tudnak összejönni, de a végén a szerelem győz mindenek fölött, és így végül egymásra találnak. A színházlátogatók is nagy elvárásokkal érkeztek az előadásra. A közönség soraiban alig akadt olyan, akinek ne lett volna valamilyen élménye a filmről. Láttam a filmet egy pár évvel ezelőtt a tévében, rendkívüli módon tetszett, úgyhogy remélem, hogy ezek az elvárásaim most is be fognak igazolódni a darab alkalmával. A magyar szerzők által színpadra állított produkció nem akar több lenni, mint az élet. Tiszta érzésekről, hűségről szól, érzékenyen és egyszerűen. Így csal mosolyt és könnyeket is a nézők arcára.